Tudomásom szerint jelenleg ez egyetlen működőképes széldaráló Magyarországon. A kacártanya a Dunakanyarban, a Börzsöny déli kapujában található, Szokolya község határában, a Somos-Düllőben. 18 éve kezdte építeni Lénárt István nagyapja kárpótlási jegyéből. Természetes és bontott anyagokat használt, vegyszermentesen gazdálkodott. Visszatért a 100-150 évvel ezelőtt jól bevált módszerekhez, azokhoz az időkhöz, amikor még nem voltak kemikáliák és nem volt génmanipuláció. Megpróbálta nagyapja életét élni, megpróbált önellátásra berendezkedni. Lénárt István ma 20 hektáron gazdálkodik. Igyekszik mindazt megtermelni, amire csak családjának és állatainak szüksége van, a hústól a tejtermékeken és zöldségféléken át a takarmányig. És közben, másodállásban látogatókat is fogad. Mi elsősorban önellátásra próbáltunk beállni, aztán kezdtek jönni az emberek, látták, hogy mit élünk kint, mozgunk, és egyre többen és többen jöttek, kíváncsiak voltak erre a dologra. Aztán később hallottuk, hogy ezt úgy hívják, hogy ökoturizmus, meg falusi turizmus. Hát mi nem ezt szerettük volna csinálni, csak azért, hogy kicsit békén hagyjanak minket az emberek elől, kimenekültünk ide, hogy békébe élhessünk itt az állatainkkal, és úgy élhessünk, ahogy mi szeretnénk. Nem is mi találtuk ezt a vendégek találták ki nekünk, tehát ők jöttek, még akkor nem volt bekerítve a tanya 16-17 évvel ezelőtt. Beköszöntek illedelmesen, kérdezték, hogy mit csinálunk. Éppen a vályogtéglát készítettem, amikor érkezett egy csoportunk, és azt mondták, hogy ki is próbálnak, sőt fizetnének is érte. Hát bedobáltam a gyerekeket a sárba, nagyon élvezték a dolgot, a szülő nem volt itt, hogy lebeszélje őket, hogy jó be is saraszták magukat. Aztán, amikor lemosdattuk őket, elmondta egy csapat, tettem tovább a dolgomat. Aztán, amikor fölépült a kis házikó, akkor úgy gondoltuk, hogy szeretnénk valami jó kenyeret is enni, mert akkor még az elősütött kenyeret hozták a kenyérgyárból. A boltba, éppen a sorba állás közben István bácsi áll előttem, és látta, hogy szenvednek a nyúlós kenyérrel, amit már vágni sem nagyon lehetett, és mondja, hát szólod fiam, régen a buzából is tudtak ám ezzel kenyeret készíteni. Hallgat, mit mond István bácsi? Azt mondja, hát menjünk oda sor elejére, azt mondja, Mariska ott áll a kendőbe, azt mondja, pék felsége volt 40 évig, majd ő elmondja, ő kézzel dagasztott még. Na, mindjárt mentem, és Mariska mondja, hogy volt ez a buza kenyér? Azt mondta, hát szívesen megmutatja, de hát van kemencét, de megsüssük. Hát mondom, az még nincs. Hát körbejártam itt egy kicsit azt a kemencépítés dolgot, de hát senki nem tud kemencét építeni, nem találtam kemencépítő embert, hiszen azokat már kivitték a temetőbe, mire nézegettem, hogy kénytelen voltam magam neki fogni a dolognak. Úgyhogy itt az a tanyán, ami látható épületek, ezzel a két kezemmel csinálom, 18 év munkája van most már benne, meg szinte az utolsó konyhapénzünk is. Anyai nagyapám gazdálkodó volt, és egyedül én örököltem tőle ezeket a géneket. Senki más nincs a családban, aki turná föl, egyedül én vagyok ilyen bolond. Szerettem volna parasztember maradni. Most, hogy ebből a paraszti gazdálkodásból is hogy lehet megélni, aki tudja, azt tudja. Ez kiegészítő tevékenység tulajdonképpen, és mi örülünk ennek. Így parasztember maradhatok, azt csinálom, amit szeretek, nem kell bejárnom egy gyárba dolgozni, több műszakba. Minden nap újabb és újabb kihívások elé állítanak, újabb embereket ismerek meg, és ezek az emberek jó kedvel mennek el, élvezik itt az itt létüket, és ez nekem is egy sikerélményt ad, egy örömérzést, így tulajdonképpen boldog lehetek. Nem én találtam ki, ezt falusi turizmusnak, vagy ökoturizmusnak, meg agroturizmusnak hívják. Én csak vendégeket fogadok és megmutatom magunkat, mi tőlünk telik. Tehát én csak magamat tudom adni, nekem nincsen színészi képességeim. Ezt a tudást, ezt morzsánként csipegetem össze szó szerint több száz embertől, úgyhogy nagyon sok nagypapám és nagymamám most már nem csak itt a faluban, hanem az ország határon kívül is, mint valamit nem tudok elmegy hozzá, és kifaggatom őket, vagy elcsalom, hogy mutassák meg, és mindjárt adom is a következő nap ezt a tudást tovább a következő generációnak. Tehát meg kell, hogy tartsuk ezt a tudást, az önfenntartási képességeinket ezzel tudjuk fokozni. Tehát, hogyha egyszerűen véletlenül, nehogy Isten, lekapcsolnák a villanyt, nagyon nagy problémák lennének. Eleinte általában csak iskolás csoportokat fogadtunk, főként erre voltunk úgymond kihegyezve, összefogva itt a Nemzeti Parkkal, erdészettel, alapítványokkal, helyi vállalkozókkal, szállásadókkal, és közösen jelentünk meg általában utazás kiállításokon. Miután bejött az internetes rendszer, azóta interneten próbáljuk mi is hirdetni magunkat, úgyhogy itt találnak ide az emberek nagy része. Saját honlapunk van, úgyhogy ezt próbáljuk propagálni. Van 16 féle foglalkozásunk, ezeket a mesterséget itt kipróbálhatja, megtanulhatja. Most az a réteg, aki fogékony erre, annak a gyerekei óvodások, általában a szülők, ők hozzák el a gyerekeiket. Van egy családi szombatunk például, akkor vagyunk szombaton nyitva a családoknak, olyankor általában családostól érkeznek a vendégek az ország minden részéből, és akkor mondtam most már lassan, hogy a világ minden részéből. Ugyan egy nyelvet sem beszélek, de 7 nyelven kovácsolok most már. És van most egy felnőtté képző tanfolyamunk, ez 2 éve működik, úgyhogy nem csak gyerekekkel, felnőttekkel is foglalkozunk, hogy akit érdekel, hogy egyáltalán hogy fogjon hozzá egy ilyen gazdasághoz, hogy jelölje ki ezt a területet, egyáltalán hova tervezze meg ezt, hogy milyen élőhelyet keressen magának, hogyan keressen vizet például, azt hogyan fúrja meg például a saját kutyát, hogy építse meg az istállóit, ólait, természetes anyagokból, újrahasznosított anyagokból minél olcsóbban, lehetőleg a 2 kezével, és ne kelljen sok pénzt kiadni érte.
ezek az anyagok természetesek legyenek, hogy az idő után, ha lebomlik, akkor ugye buzát lehessen vetni a helyére, mint például a vályogtégla, hogyha lebomlik, bevetem buzára, hogy nő, hát ezt egy beton soha nem fogja tudni, úgyhogy bárki beiratkozhat hozzánk, ezeket ki is tanulhatja. Hát a kenyérsütés talán azt mondanánk a csúnyán módon a fő attrakciónk, a legtöbb csoportunk azt hiszem, hogy ezt kéri. Itt nem csak magát a sütést, hanem az egész műveletet végigjátszok itt az ideérkező vendégekkel, tehát látható itt egy cséplőgép, de van egy bemutatom, az körülbelül egy 50 perces bemutatónk, amit összeraktam, egészen a mag elvetésétől végigvisszük az egész folyamatot, hogy mire megsül a kenyér, addigra körülbelül tudja, hogy mire is szól. Na, aki ezt végigjátsza, az nem is dobálja utána el a kenyeret annyira a kukába, az kicsit megdolgozik érte. Amikor kijönnek ide és körülnéznek, hát ez valami csoda, amit látható, úgyhogy ez a fenség itt az embernek elmúlik a bezártság iszonya, és megnyílik előtte a világ. Közel vagyunk Budapesthez, itt vagyunk a Dunakanyarba, gyönyörű panoráma, Börzsöny, nagyon szép a fekvése a helynek, csendes, nincs tele villanyvezetékekkel, nincs zúgás, itt a pacsirta énekel, meg a tücsök ciripel, úgyhogy egy ilyen helyen igazán kikapcsolódhat az ember, kimehet belőle az a sok gőz, amit összeszedett a városban. Parasztember soha nem kérdezte, hogy megéri, tette a dolgát, és mi is tesszük a dolgunkat. Nagyon sok hasznos tanácsa most már el tudom látni, aki eljön hozzánk. Először is tudnunk kéne, hogy ez mindjárt két munkahely. Tehát mi a két pillérről beszélünk, az egyik munkahely az állatok, meg a föld, amit már 16 órát levett az embertől, a másik pedig ugye a csoport. És amikor a csoport van, akkor az az első, és így valami mindig kimaradt. Tehát ezért figyelni kell, ezt a vonalat valahol meg kell húzni. Nagyon mérje föl mindenki, hogy mi a kapacitása úgy erőben, időben, esetleg pénzügyileg is. Nem mondom, hogy sok pénzt tettünk bele ebbe a dologba, mert hogy nem volt mit beletennünk, mi inkább a két kezünk munkáját, az erőnket, a tudásunkat próbáltuk ebbe belerakni, és szép lassan, lépcsőzetesen építgettük ilyen dominó elv szerint az egészet. Tehát ezt az ember, ha két kezével csinálja, szívvel, lélekkel, akkor fog menni a dolog, úgyhogy sok kitartást kívánok mindenkinek hozzá. Ez az idei buzatermésünk, ezzel a 80 éves cséplőgéppel csépeltük, ebből süt augusztus 20-án az új kenyerünk.